Sziasztok, én Detti kutya vagyok, és ezt a részt arra szentelem, hogy bemutassam a kölykeimet. Úgyhogy kezdjük is az első barna kölykömmel. Sziasztok! Nekem még nem adtak nevet, de azt tudom, hogy 2012. július 7-én születtem. Én csak 3 hetes kis csöpség vagyok, de még nem tanultam megbeszélni. Szétnézek itt a tájra, de még nem ismerek szinte semmit. Vakkantok is. Látod, tudok vakkantani? Látjátok, milyen jól vakkantok? Na, megyek, sziasztok! Sziasztok! Nekem még nem adtak nevet, de azt tudom, hogy 2012. július 7-én születtem, és még csak 3 hetes kis csöpség vagyok. Jó, rendben, bevallom, a testvéremnek a szövegét elloptam. De attól még jó kis aranyos csöpség vagyok, ugye? Vagy nem vagyok aranyos? Kis ártatlan vagyok, semmi rosszat nem tettem én még. Lincsi, segítsetek, hogy saját szövegem legyen. Jól játszottam? Egyébként tényleg segíthetnétek. Na megyek, sziasztok! Hát, ők voltak a kölykeim. Legközelebb is találkozunk, sziasztok!